Szerintetek is fontos az esztétikus és szép csomagolás? Mert szerintem igen. Éppen ezért nem csupán fekete díszdobozban küldöm az ékszereimet, hanem egy apró módosítással még szebbé tettem. Mert én úgy gondolom, hogy akár te, akár az ajándékozót bontjátok ki, igenis maga a bontási folyamat is már örömet okozzon, ne csupán az ékszernek a látványa, vagy éppen a viselése. Bemutatnám nektek ezt a csomagolást az új rendelésen keresztül, ami egy gránátalmás nyakéket tartalmaz, hozzáillő fülbevalóval, illetve tenyésztett édesvízi gyöngy nyaklánccal. Így ez a nyakék 3 különböző módon is viselhető, úgy lett kialakítva. Valamint az új kollekció legelső darabját, az orhideát is kérték tőlem, egy olyan apró módosítással, hogy egy nyakláncot is szerettek volna hozzá, így ez is bekerült ebbe a csomagolásba. Mindig mellékelek ilyen kis bedugókat a fülbevalókhoz, hogy biztonságban tudjátok a fülbevalót a fületekben, illetőleg mindig kerül a dobozba valamilyen kis apró ajándékfigyelmesség, akár vicces, akár egy apró ékszer, köszönetképpen azért, hogy megtiszteltetek azzal, hogy tőlem rendeltetek egy ékszert.